Herceg Lászlóné vagyok, a Fáy András Közgazdasági Üzleti és Postai Szakközépiskola igazgatója, és én is részt szeretnék venni ebben a klubban. Azt gondolom, hogy remélem, hogy nem csak ez egy kötelezettség, hanem ez egy jó szerveződés is lesz. Már másút is elmondtam, itt is ebben kezdeném, hogy ennek a Fáy Adóklubnak a létrehozása két okból történt. Az egyik egy hasznosság, legalábbis remélem, a másik meg egy kötelezettség. A hasznosság, azt gondolom, hogy talán itt olyan emberekkel találkozunk együtt, akik hasonló területen dolgoznak, tehát tapasztalatok átadása, különböző meghívottak, vendégek, témákban, amit előre esetleg meg lehet határozni, és természetesen a klubnak a vezetőséggel majd próbál teljesíteni. Tehát egy hasznos foglalkozás, hasznos együttlét lesz, és ez a hasznosság oldala. A kötelezettség oldala pedig mindannyian tudjuk, hogy 2013-tól megváltozik a regisztrált lélekéves könyvelők kötelező továbbképzésének a felépítése. Tehát már nem úgy fog zajlani, hogy 16 órán keresztül, elvileg, bocsánat, zárójelbe tettem, a minisztérium által összeállított tematika alapján rögzített témában, megint csak hozzáteszem zárójelben, hogy elvileg, tehát, hogy tartunk itt előadást, és akkor mindenki jól megokosodik, aztán ki van pipálva, és akkor megtörtént ez a továbbképzés, hanem ezentúl Reddit pontokból áll, tehát 8 óra továbbra is rögzített tematikából áll. A további 8 kreditpontot, hiszen összesen egyében 16 kreditet kell összeszedni, a másik 8 pedig akkreditált továbbképzések, szakmai kiadványok megvásárlása és egy szakmai szervezetnek a tagsági viszonya. Na most ez lenne a Fáy Adóklub, amelyért összesen 2 kreditet lehet kapni. Na most mindezt, amit elmondtam, azért hozzátenném, hogy ez még egyelőre törvénytervezet. Tehát azért ez még nem adták ki a végleges törvényt, tehát itt azért még vannak a dolognak hiányosságai, de én azt gondoltam, hogy érdemes, mint említettem, a hasznosság miatt is létrehozni mindenképpen ezt a szervezetet, és akkor szépen megvárjuk, hogy végre törvényelőre emelkedjen ez a 16 kredites újfajta továbbképzésnek a leírása, és akkor valóban Na most ennek a szervezetnek a létrehozásában több feltétel is volt, többek között, hogy egy olyan szervezet legyen, amely már legalább 2 éve működik. Na most ez egy nehéz ügy, úgy létrehozni, hogy már 2 éve működik, de ezt is sikerült megoldani, hiszen az iskolának van egy szervezet, amit úgy hívnak, hogy a Soproni Fáy Iskoláért Alapítvány, és a ottani titkár, dr. Zsirai Krisztinával beszélve azt mondta, hogy ezért össze lehet hozni jogilag is. Tehát tulajdonképpen most ez a Fáy Adóklub tulajdonképpen nem az iskola keretei között, hanem a Soproni Fáy Iskoláért Alapítvány keretei között működik. És akkor mindjárt megragadva a szót, beszeretném mutatni a kedves adóklub tagoknak Kalmár Istvánt, aki azon kívül, hogy volt fájs diák, meg el szokott jönni velünk kirándulni is még, mind rendes volt fájs diák, azon kívül vállalta a Soproni Fáy Iskoláért Alapítvány vezetését, és megkérem, hogy pár szóban ismertesse az alapítványnak a munkáját. Gyakorlatilag 2007. februárja óta működik az iskola alapítványa. Célja egyrészt a tehetséggondozás, tehát rászoruló diákoknak, illetve jó tanuló diákoknak próbálnak jutalmat, segítséget nyújtani. Talán ennél is fontosabb, és ebben nagyon-nagyon számítunk az önök, illetve a ti segítségetekre, ez az 1% gyűjtése. Voltak sikeresebb éveink és kevésbé sikeres éveink. Nekem személy szerint meggyőződésem, hogy az 1% begyűjtésében a legnagyobb segítségre a könyvelők lehetnek, hiszen annak idején az én könyvelőm is megkérdezte, mint vállalkozó, hogy akarsz az 1% oldalra, mondtam, hogy nem, akkor mehet a színháznak. Én meg aláírtam nyilvánvalóan, úgyhogy azt hiszem az önök kezében, ami a ti kezetekben van az 1% kulcsa, hogy jövőre megduplázzuk az idei eredményünket. Tehát ez az alapítványnak egy fontos célkitűzése, hogy az 1%-okat begyűjtse. Ebből idén egy 1 millió forintot meghaladó fejlesztést hajtottunk végre itt az iskolában. És hát ez a célterve, kérem majd nyilvánvalóan segítségeteket, és ahogy az igazgatónő elmondta, igazából mi a keret vagyunk. Tehát az alapítvány maga az nem igazából a szervező munkát és a működtetés vállalja, a keretét adja ennek az adóklubnak. A szervezésben nyilvánvaló az iskolára és elsősorban igazgatónőre támaszkodunk, és remélem jól fogunk tudni együttműködni a következőkben.